ebben az évben, tanévben került első alkalommal az egészségnap megszervezése iskolánkban, és ezzel mi hagyományt szeretnénk teremteni. Mottónk az épp testben épp lélek, régi görögök is ismerték ezt, és ez fordítva is igaz, hogy épp egészséges lélek nélkül nincs épp test. Mi volt a célunk? A célunk az volt, hogy a hit megtartó erejének megélése a közösségben megtörténjen. Ez reggeli áhítatban került, és a Levente Péter előadásában került színre, hogy továbbá célunk az volt, hogy fel tudjuk ébreszteni tanulóinkban az önmaguk iránti felelősséget, hogy számukra az egészség érték és megvalósítandó cél legyen. A programban volt önismereti teszt, divat bemutató, elsősegélynyújtás, de talán legtöbben Levente Péter műsorát várták. Atlanti óceán! Mert Peti mindjárt fölismerte, földrajzból jeles volt. És akkor Peti fölemelte a másik csizmáját, átlépte az óceán, nem kellett neki hajójegy, és megérkezett Amerikába. És Peti körülnézett Amerikába, és azt mondta Peti, hogy Obama! Obama! Ott van az Obama! Az Obama megint bugybolékot a tengerben, Az infantilizmus, a gyermetegség, az örök gyermeki kíváncsiság, amit még világosabban, hogy értse a hallgató és a néző is esetleg, hogy aki a természetességét igyekszik őrizni, és nem lesz természetellenesen affekta, vagy ilyen felnőttet játszó Barbie baba nem lesz, hanem a kíváncsiságát őrzi, a természetességét őrzi minden helyzetben, az a gyermeki. Én pedig most 68 éves leszek éppen, innen 18 éves koromban mentem el, tehát pontosan 50 éve hagytam el Szexárdot, és a mai napot azért adom ajándékba honorárium nélkül, mert ebben az iskolában is gyönyörű emlékeket kaptam Márta Gáborné Irma nénitől, aki 4 évig volt osztályfőnököm, előtte pedig a Kertai Józsefné Aranka néni volt a Bélatéri iskolában, aminek most már hűlt helye van, az osztályfőnököm, és a gimnáziumban pedig Antal Ilona volt az én osztályfőnök, tyúkanyom. Nekem csodálatos pedagógusaim voltak, nagyszerű szüleim voltak. A műfajunk az kacagó koncert, ez Európában egyedülálló. Ugyanis zenés koncert 1 millió van, nagyszerű zenészek vannak. A Kaláka együttessel kezdtem dolgozni 76-ban, Mókaláka, Móka Miki és a Kaláka szójátéka, vagy Mókaláka műsort, és a Kaláka csodálatos vers megzenései eredményeképpen elsőnek a Szélkiáltó Pécsről, aztán utána ma már vagy 30 nagyszerű zenekar van Magyarországon, és ezt mind a Kaláka inspirálhatta, de az érdekes, hogy az a játék, amit mi találtunk ki Döbrentei időkval, a Cseppeli Munkás Otthonban, a 16 Cseppeli óvodával, amit most úgy hívják, hogy drámapedagógia, ez az interaktív, verbális játék, ami nem zenés együtténeklés, nem rendhagyó irodalmi zenés óra, hanem ez egy olyan, mint a jazzkotta, hogy végig prózában, parlandóban beszélünk, a gyerekek mégis, hogy le lehet kottázni, hogy milyen csodásan veszik azt, hogy most molban vagy durban, prózában beszélek, hogy milyen ritmusban beszélünk, és játszunk. Hát megnézhette, hogy itt 1,5 órás műsorban a gyerekek nemhogy nem pisinek be, itt olyan csöndek vannak a 40. percben állom, a 60. percben, mint a templomban. És most a kérdésére válaszolok, a gyermeki mosolyt kérdezte, és a felnőtt mosolyt, hogy ezért a mi műfajunk neve a kacagó koncert. Nálunk annyit kacagnak önfeledten a gyerekek, nem is tudják sokszor, hogy min. A felnőtt meg így döbbenten néz, és ugyanakkor a felnőtt elsírja magát, mert a gondolat, amin a gyerek kacag, az a gyerek a gondolatot nem érti, ami mögötte van. De a felnőtt érti, hogy amikor mondom a kislánynak, hogy kívánom, hogy felnőtt korodban mindig egyel többet dicsérő, mint veszegfő feleség és édesanyja legyen belőled. Akkor könnyebb lesz megtartani a párodat. Hát itt a felnőtt, az mosolyog, aki még meg tudta tartani a párját. Az kacag, aki tudja, hogy már elveszíthette volna, de szerencsére időben rájött,
hogy meg kell tartani a párját. És az savanyú képet vág, aki már elvált. Levente Péter a nagyoknak osztályfőnöki órát is tartott. Most azonban irány a kifutó, nézzük, mi illik és mi nem egy iskolában. A szülők közül Janó Attiláné fogta össze a divatbemutatót, a gyerekek pedig bemutatták, hogy igenis lehet az is csinos, aki iskolaköpenyt hord. Tehát az alkalmi viseletet, akkor a farmeres viseletet, akkor bulizós ruhát mutatnak be, és akkor a végén lesz egy piros ruhás felvonulás, aminek az a lényege, hogy ugye a nem megfelelő táplálkozás, a mozgásszegény életmód elsősorban a szív- és érrendszer betegségéhez vezet. És ugye a szívnek, az érrendszernek a színe, a jelképe a piros, és ez a piros ez azt jelképezi, hogy vigyázni kell magunkra, hogy mozogni kell, hogy rendszeresen testmozgás, hogy megfelelő táplálkozás, és akkor így tudunk vigyázni a szívünkre, meg hát ugye magunkra. Az egészségnapból az iskola hagyományt szeretne, ha ennek feltétele a garantált siker, akkor sok évtizedes jövő elé néz a kezdeményezés.